Te vagy a TikTok sztár, úgyhogy Én vagyok a TikTok sztár. Elnézést a képminőségért, jelenleg én vagyok a kameraállomány, és az M0-ás nem túl sík, úgyhogy itt szeljük egy csodás projekt kezdeteként, amit, ha minden jó megy, végigkövethettek itt egy ilyen vlog formájában. Megyünk venni egy, nem áruljuk el mit, Nem. majd meglátjátok. Igazából úgyse találnátok ki, mert én se találnám ezt ki, szóval Igazából már egy hete tudjuk, hogy mit veszünk, és azóta nagyon sokan kérdezték, hogy mit veszünk, és nagyon sok ember nem találta ki. igen, de ez nem ilyen influencer doma, hanem a mi barátaink kérdezték, és azok se találták ki, úgyhogy igen. Igen, annyit lehet róla tudni, hogy egy-kettő, csak is a japán. Így van. Veszedelmes japán. A különösebb megfontolás nélkül most egy első kerekeset fogunk venni, mert már hátsó kerékből van nálunk elég. Igen, nagyjából ilyen, hát olyan áron megy, amiből ma már egy családnak be sem vásárolsz a Tesco-ban, úgyhogy Igen, Úgyhogy és a kocsinak árérték arányban megéri. a neve az már meg is van, mivel hogy ezt a kocsinak a finanszírozását és az építését is majd borravalóból fogjuk csinálni, ezáltal van. a kocsinak a borravaló vagy yacht becenevet fogjuk kapni. Ezt mondjuk meg is szavazhatnátok, hogy melyik legyen, hogy borravaló vagy yacht Igen, legyen a igen, Roberto igen. neve. Ezt nyugodtan. Úgyhogy igen, ezt már alapból így kezdtük el gyűjteni a kis pohárkába a jattot, hogy egyszer csak veszünk belőle valamilyen hülyeséget, és most eljött a pillanat. A hülyeség pillanata. Igen. Azt még nem tudjuk pontosan, hogy mire fogjuk használni, az már biztos, hogy nem driftre. A Jugo igen. mondta azt, hogy rakjunk bele egy SR20-at vagy egy MX-5-nek a motorját, és akkor majd jó lesz. De azt szerintünk azért a borra való költségkeretét szerintem elég csúnyán meghalad. Igen, úgyhogy ez ilyen low budget hülyeségnek indul, aztán meglátjuk, meddig lesz életképes és Igen. mennyire. Azt majd azt szerint alakul. Igazából még be se tudjuk, hogy mire számítsunk, mert csak elindultunk. Amit lehet tudni a kocsiról, hogy 10 éve nem indították. Ja, igen. Hova megyünk? Pécserről megyünk, a Igen. rendszershoptól indultunk. és Győr innen- után valami zergebaszt a helyre. Igen, valahol Mérges, meg Csór, meg ilyen Csór között van bizalomgerjesztő helyek. Igen. Igen, nagyjából 190 kilométert fogunk utazni csak oda a kocsiért. Autópálya matricát megyünk már. Ja, nem, ezt meg Nem. kell állítani, hogy... Igen. Különben a jatból büntit kell fizetni először. Igen, úgyhogy már most mondhatjuk, hogy nélkületek nem jött volna össze. Ezt abszolút, igen. Ja, Mindenki akar csak egy picit is fölkerekítette a végösszeget, amit nálunk fizetett, az hozzájárult ehhez. Igen, És mindenki, aki ezen túl így tesz, szintén hozzáfog. Van elég projektautónk mindkettőnknek, hogy ne akarjunk ebbe nagy pénzeket ölni, úgyhogy ez frankón ebből fog menni. igen, de valószínűleg egy kis pályagép lesz. Nem tudom, hogy ez az 1-2-vel mit tudunk kezdeni. Lehet, hogy Igen. ráakasztunk egy kis turbolt ilyen paraszba. Igen, ha beindul egyáltalán valaha. Be fog indulni, ezen gőzerővel rajta leszünk. Igen. Japán technika miért ne indulna be? Ja. Még a hőskorból. Igen, egy 10 évet nem beindított autó, az még szerintem Hát egy amúgy japánnál igen. még nem olyan vicces. Igen, volt pár rosszabb. Az biztos, hogy egy kis üzemanyag kell bele, egy új aksi, egy új olajszőrő, és szerintem az amúgy röfögni fog. Én inkább a karosszéria Igen. meglététől félek, mert hogy állítólag nem volt törve, de a japán autónknak nem is a törés volt a fő problémája, hanem a rozsda, hogy megette őket. Igen, ez meg így 10 éve áll egy helybe, úgyhogy Majd volt lapot. ideje csámcsogni a rozsdának. Meglátjuk, fogalmunk is, mire számítsunk, de optimisták vagyunk. De hogyha már lemegyünk, akkor autóval jövünk. Igen, Vissza, az biztos. igen. Na jó van, nézzük meg, hogy milyen a paripa. Úgy lett annó leállítva, hogy indul. Aha, De mitől nem indul amúgy? Ja, run when parked. egyébként egy ízét Pop the hood! Pop the hood. hood! pattésve. Hát lehet, hogy Bobren hiba. Ott van valahogy. Mit tudom, akasztani valahogy. Semmi nem próbáltam. Felhúztam, télen, redettem, feladtam az internetre. Sok fasz hívott, fasz a gyerek után, normális mondtál, eljöttél érte, elviszem. Én nem szoktam én csak akkor hívom az embereket. Tuningváltónom már megvan. Ott van bennem az a lényeg, lássátok. Motokompó nincs hozzá, gondolom. Na, szoszi. Hát akkor ez... Megakadt a tudomány. Az a baj, ez nem mozgat Bobdent, az érződik. Akkor szerintem
lett baszva, vagy valami. Vagy már, mondjuk itt még megy a bobdem. Akkor lehet, hogy jobban kiép kell, nem tud kiép úgy? Nem, az itt a vége. Na mindegy, akkor látjuk, hogy van benne motor. Igen, amúgy igen. Jól átnéztük, ugye? Ja, hát várjál. Az aljára kíváncsi vagyok. Azt mondják, hogy este nem szabad A szívikámnél nem sokkal rosszabb. Figyelj, futómű bekötés pont van. Az a lényeg. Elő. Ott nincs sok. Az kipu, akkor jó. Az ott Nem tudjuk felborítani egy kicsit? Könnyebb lenne megnézni. hozhattunk volna egy emelőt, meg egy kompresszort, amúgy. Tessék, átnyomod, akkor nagyot világít. De azt beszéltük, hogy ha melyik vagyunk, megvesztük. Már nem éri meg üres trillerre hazamenni. Megvannak. Akkor jó. Úgy nézed, mint a két évet nézni. Nem úgy, csak hogy van-e mihez hegeszteni. Mint az új, úgy nyílik. A teleszkópén leszek. Itt a rács. Az- Mohás egy kicsit, de az Az szűr. zöld. Az izé, Az olyan, ez... mint a zöld rendszer. Igen, ez a korai pollenszűrő. Valami volt benne annó. Hát tök jó amúgy a seggel. Rosszabbra számítottam. Akkor már jó. Gyertével lenyomjál. Micsoda? Montánával megkínáljuk. Úgy azt fogja nézni mindenki, hogy milyen kocsi az, de senki nem látja. Az biztos. Itt a Coldblia is, hogyha nem indul. Azt a kurva. 80-as évek. Ez kulcs van hozzá? Elméletek van, nem? Hol kéne lenni a izének? Vagy látom szivatós. Ja, azt néztem én is. Szerintem nincs hozzá kulcs. Ja. Csak hol? Lehet, hogy ebből a Suzuki lesz. Az ott van. Jó lesz. Megvettük, köszönjük szépen. Tetszik az előélete a kocsinak. Rakjunk bele nyomógombot. Igen. Szerintem ennél rosszabbat már nem is találhattunk volna. Anyám mondta, hogy ne hülyeségekre költsön a pénzt. Ez legalább nem a mi. De amúgy ezt nem mi fizetjük, hanem a nézőközönségünk, meg akik bejárnak hozzánk vásárolni. Ja. Mert ezt borra valóból vettük ezt a kocsit. Az első javítást elvégeztem. Átadom a jó pénzt. Várj. Annyi, de Ez 45 000 forint. Ez Akkor- volt a hivatalos pénzátadás. Így van. Akkor csűrjük ide a trélert. Menjünk fel fent, még egy megírjuk fent a vadásvetőt, jó? Jó, mindenféleképpen. De ez a kialkudott 45 000, ez nagyon jó. Igen. Jobb, mint a Gyöngyház, meg Szilárd. Tadám! Íme a Verda. A gyöngyszem, a csoda. Lelepleződni látszódik. Igen. Ja, hivatalosan színváltós. Igen, a lelke red. Igen, úgyhogy ezt, hogyha eléggé kapargatjuk. Hát ez mindjárt izé lesz. Retszános lesz. színekbe fog pompázni. Igen, ez mindig is el akarták nyomni ezt a pirosságot, a retszánságot. Igen, de a lelke mélyén ott van. Hát nem is tudom, szarabb, mint amire számítottunk. Vannak problémák, a probléma az Hát nyúlványban küszöbb nincs. igen. Tudsz egy kicsit közelebb jönni? Itt megmutatok egy ilyet, hogy ez így ez a küszöb. Súlykönnyítés. Ez így a küszöbünk, de nem baj, mert van lemezünk. Igen. Úgyhogy a bekötési pontok hibátlanok, amin meglepődtünk, hogy itt hátul a patkányon kívül itt a belső dobbetét az mint a gyári. De tényleg patika. Patika ez- állapotú. Talajmerevítő hát.
Ja igen, az a másik, gyári Ja, igen. Harness bar. Facsavarral Így van. berögzítve. Hát ide már az is merevít valószínűleg. Úgyhogy 2 ködlámpa, ez valami full extrás modellt. Igen, ezt szerintem enged nagyon, sejtetni. nagyon sok 5 gen, 6 gen megirigyelni ezt a Egyébként ködlámpát. igen, köztük én is. Úgyhogy, de mondjuk a vételárat már a 4 jó állapotú gyári lemez felni szerintem megérte. A még krómszerű csavarokkal, Igen, illetve amikor anyákkal. Felhúztuk trailerre, akkor mondom, hogy akkor most már kezdek el fékezni a tetején. Sem De szerencsére volt ilyen. Volt vége a trailernek. De igen, a másik oldal hiányosságai, a szimmetriában, itt van egy ilyen patkatartó lemezünk. Igen. Ja, ez ilyen parkolópálca, nem? Hogy nehogy odaverd a szép Ez a felvét. szenzor. Így van, ez a korai szenzor. Ez nagyon király. Igen. És hát igazából a paddle hoodot nem tudtuk megcsinálni, tehát nem tudtuk felemelni Igen. a motorháztetőt, úgyhogy úgy kellett megvegyük, hogy nem láttuk a belsejét. Igen, úgyhogy reméljük hengerfej van rajta legalább, meg karburátor. Félve ültünk be, mert itt vannak olyan rákcsálók is benne valószínűleg, amiknek nem kéne bent lennie, de majd Igen. most áttelepítjük Péceli rettenshopba. A patkánynak kicsit meglátta az ülést. Hát ez Az cseréjére. rekáró. De mondom, én félve nézem, hogy hol vannak itt a Igen, még lehet, hogy nem költözött ki mindenki. Mert amúgy bármikor így pofára van egy ilyen Igen, hábít. a hátsó ködlámpában darásfészek az volt, úgyhogy Megérti, mikor 4 lábbal így ugrik felé. Jaj, egy ilyen vörös szemre. a bal első ablakot az plexire kell cserélni valószínű. Mert? A bal elsőt mondom, ott az gyanúsan pókhálós. Be van repedve. Te ezt most láttad? Miért láttad, hogy a szélvédő is reped? Azt láttam. Ez szerintem Amúgy csak... zseniális kis autó. Hallod? Na, én nem tudom, hogy ez ott most hogy van, de valami baj A van. belső üveg van betörve. Belső. belső. Mi ez dupla üveg? Igen, azért az ergonomikus kilincsre fölhívnám a figyelmet. Az 5 gen innen örökölte valószínűleg. És várjál, figyelj, nem, mutatok egy olyat, amit a Teslások nem tudnak megcsinálni. Mert hogy nekik így, várjál, valahogy így Ja. kinyitni. Ennyi. Ez Az dupla üveg. Ez nagyon nagy szégyen, hogy a Hondákból eltűnt amúgy. nincs eltörve. Amúgy ez, nem tudom, ez belül, lehet ez golyóállóüveg. Valami elnöki autó lehetett korábban, én arra tudok gondolni. A kék belső, Igen, az luxus. ez eladó, mert nekünk nem fog kelleni. A tuning váltógomra már nem kell költeni szerencsére. Úgyhogy Most egyelőre nem indítható. Há. Meg a kulcs. Igen, hogyha... hát szerintem nem a kulcson múlik egyébként, de igen. Ja. Azt már megoldjuk szerintem. Motorházvezetőt kéne valahogy fölnyitni. Az jó lenne. Bár mondjuk szerintem semmilyen szerzámot nem hoztunk magunkkal, gondolom. A motortérnek csak a jobb oldalában van a motor. Hát, mi hol legyen? Nem úgy. Már a másik oldalon váltó van, Így tudod? van. Nem úgy, itt a jobb oldalon, itt van a motor. Hát a másik oldalon a váltó. Idáig. Ja. Van itt mondjuk szelepfedél is, meg minden. Csak, Igen, csak gyertyakábel nincs. aha, az mondjuk baj. Ezt nem olyan nehéz ráizélni. De amúgy olajat tudnánk nézni, hogy Igen. mennyi van, generátor van benne. Forrasztó nem olyan nehéz gyert. Kamionolajszűrő. De úgy látom amúgy, figyelj, van egy kis olajsár rajta. De nem kell bántani, figyelj, ez azért olyan dolgokat megért, hogy Amúgy ezt föl kéne nyílni, mert itt van a nem nyílik. Itt van a izé. Az lehet, Hát hogy... de az... Nincs beakadva. De ott alatta van egy zár, Igen. amit ki kéne húzni. De figyelj, azért kellenek még csodák a műhelybe is, hogy lássunk. Ja, még ne Feltárunk leplezzünk minden. le mindent, még minket is érhetnek meglepetések. Igen, a becenév az még mindig egy adott kérdés, hogy akkor mi legyen, hogy borra való, mint Igen. cuki, borra való, vagy jatt, mint Igen, csak a jazz. két Z betűt T betűre cseréljük, és akkor jatt. Úgyhogy ez legyen az Úgyhogy- első szavazat, és akkor megpróbálunk minden videóban Igen. egy újabb szavazatot kiírni nektek. Meg Ha minden már- hülye ötlet jöhet, mert amúgy mi is még csak ötletelünk igazából. Ha már beindítjuk, az egy gól, aztán Igen. meglátjuk, hogy Ami biztos, hogy pályautó lesz. igen. Csak hogy milyen pályái. Már csak az a kérdés. Van-e olyan pálya, amire jó? Ja, tényleg egy Hot Wheels pályára lehet, hogy Igen, jó. lehet, hogy az Addiba, hogy Igen, őrege igen, kellett, igen. fogunk tudni a bevásárlókocsi kellett benne. Sárga sinen elgurul. Ez olyan lesz, mint amire a gyerekek ülnek, hogy így mozognak bevásárolni. Igen. De nekem amúgy tetszik. Tehát Mondjuk egységesíteni kellene a díszlécet, mert jobb oldalt sincsen. Na, te már mit az csináltad? első módosítást elvégeztem. Hogyha már most. Már bomlik keményen. Meg illatosítót kell belevenni, hogy azt a Hát patkány kettőt is. Előbb biztos, hogy és ezt hogy bizonyosodjunk fogjuk meg. kinyitni?
Hát szerintem ezt az árat egy kezdő siroki gyerek is kinyitja. Le kellene feszteni. De hogy ez nem szabad, ez egy kincs amúgy. Kenguru kulcsa nem megy bele? Ezt szerintem úgy csavarhúzóval egy 3 perc matatás után ki lehet nyitni. Igen, ez azért... De áramvonalas. Itt kívánja a szárnyat. amúgy még azt is kell tudni, hogy most ide eljöttünk... Bivaj basznát külsőre. Igen, meg azon túl mentünk kétszer is, mert elrontottuk az utat. Igen. És azt kell tudni, hogy 20 000 forinttal többért egy olyan kocsit tudtunk volna venni, amivel beindulunk, felállunk a trailerre, hazamegyünk, másnap elővesszük, és amúgy boltba is lehetne járni, és még a rendőr se cseszne meg minket, mert egy Suzuki Swift, Ja, igen, patika állapotunk, Hát az ő kívülről valószínű, hibáival, alja annak sem volt, de az egy hibátlan volt. mi vállaltuk az egyediséget. Igen, de ennek, ez a kocsi ez ilyen egy kis lélek. Tehát, Igen, hogy igen. A Red Sun Festen, ahol közel 2000 autó volt, és a legtöbb Honda, ebből egy darab sem volt Én ott. szerintem még nem is láttam ilyet élőben egyébként. És akinek van motokompója, Ja, az adja nekünk, bár úgyse lesz. nagyjából az negyed akkora, és a kocsinak a negyed értékét kifizetjük azért a motokompóért. Láttátok, drágább hogy lesz. mennyiért vettük meg. Annyiért nagyon szívesen átvállaljuk a motokompót is hozzá. De Igen. De ez egy hatalmas karakter, szerintem, ha csak beindítjuk és egy kört rugunk vele, már megérte az egész, mert igen, még egy kicsit hadd éljen. ez nem egy Suzuki Maruti. Igen, ez igen, nem igen. egy, mit tudom én, Devo Matiz, vagy Ja, hát mi az a főleg Tico, nem. Igen. hanem ez egy Honda, ami azért feeling. Tehát, Egy hogy ez pici egy jazz, 84, 81. Igen. De úgy imádom ezt a tágos belteret, tehát én járnék ilyennel amúgy, ha még föl lehető. Hát egy a Matiz után nem is lenne nagy. A Matiz után ez egy Cadillac lenne, úgyhogy Igen. De meg ezek a cuki kis lámpa, vagy indexek. igen, Tehát, hogy, igen, zseniális. és hogy mi lesz belőle, na azt a jó Isten tudja. Ötleteljetek nézzük ti meg. is velünk a kommentekbe. Ja, TikTokon meg YouTube-on is kövessetek minket, és várjuk a borravalóra. Így van, Hogy így tudjunk van. hülyeségre költeni, hogy nektek legyen mit nézni este. Sőt.